Mit várnak önök európai parlamenti kormánypárti képviselőketől a mai naptól a jogállamisági eljárással összefüggésben? Hát ha és amennyiben megfelelnek a valóságnak ezek a sajtóértesülések is, kivételesen induljunk ki ebből a megközelítésből, akkor két dolog az, ami teljesen egyértelmű. Az első az az, hogy 3 héttel ezelőtt az Európai Bizottság elnöke, Ursula von der Leyen asszony nem mondott igazat. Ezt nagyon diplomatikusan fogalmaztam, de azért annak érdekében, hogy senkiben ne merüljön föl kérdés, hogy mi is az álláspontom, egy más kifejezés használatával is szeretném megismételni az állításomat. Az Európai Bizottság elnöke 3 héttel ezelőtt az Európai Parlament hivatalos ülésén hazudott. Ursula von der Leyen akkor április 5-én azt állította, hogy az Európai Bizottság megindította az úgynevezett jogállamisági kondicionalitási eljárást. Ehhez képest az derül ki, amit akkor ott jó néhányan politikai elemzők, a brüsszeli bürokrácia nevük elhallgatását kérő tagjai mondták, hogy ilyenről szó sincsen, hiszen a jogállamisági kondicionalitási eljárás megindítására vonatkozó jogszabály az azt mondja, hogy erről az Európai Bizottságnak, mint testületnek kell döntenie, és ilyen döntés még nem született. Ezt ne tagadta az Európai Bizottság elnöke, nem mondott igazat, láthatóan most ezzel a füllentésével, hazugságával, valótlan állításával kell szembesülnie. De ami még ennél is lényegesebb, és ez a másik következtetés, amit le lehet vonni a történésekből, még egyszer mondom, ha és amennyiben a sajtóértesülések igazak, az pedig az, hogy az Európai Bizottság továbbra is a teljes politikai felelőtlenség állapotában van, egy olyan helyzetben, amikor az Európai Unió tőszomszédságában több mint 2 hónap óta háború dúl, Oroszország agressziót követett el Ukrajnával szemben, Oroszország megtámadta Ukrajnát, milliós nagyságrendben menekülnek a háború elől ukrán állampolgárok, ukrán és nem ukrán nemzetiségű emberek, közülük már több mint 600 ezer menekültet fogadott be Magyarország. Mindenki elismeréssel beszél erről a nagyméretű humanitárius segítségnyújtásról, ami egyrészt a több mint 600 ezer menekült magyarországi befogadását, másrészt pedig hihetetlen nagy összegben forint milliárdokban mérhető humanitárius segélyszállítmányok Ukrajnába történő eljuttatását jelenti. Most ebben a helyzetben, és akkor a pandémia okozta gazdasági problémákról, maga a háborús helyzet, az Ukrajnában dúló háború biztonsági fenyegetéséről már nem is beszélek, ebben a helyzetben az Európai Bizottság nem Európát erősíti, nem az Európai Unión belüli szolidaritást szolgálja, nem az unió egysége érdekében tesz lépést, hanem hátba támad egy Európai Uniós tagországot, ráadásul egy olyan Európai Uniós tagországot, amely földrajzi elhelyezkedését tekintve pontosan szomszédos azzal az Ukrajnával, ahol ez a háború dúl, és ahol ez a humanitárius katasztrófa lezajlik. Tehát azt kell mondanom, hogy ha a sajtóértesülések igazak, akkor az derült ki, ami nagyon szomorú, hogy az Európai Bizottság elnöke nyíltan az Európai Parlament ülésén hazudott, másrészt pedig, ha és amennyiben ez a jogállamisági kondicionalitási eljárás megindult, aminek megítélésem szerint semmilyen ténybeli alapja nincsen meg, akkor továbbra is azt a politikai büntető intézkedés sorozatot akarja folytatni az Európai Bizottság, ami kapcsán a nem tetszésének akar hangot adni amiatt, mert a magyar polgárok egy olyan politikai családot, a Fidesz és a KDNP-t támogatták elsöprő többséggel az április 3-ai választáson, amely álláspont a magyar polgárok döntő többségének az álláspontja, az nem tetszik Brüsszelnek, és Brüsszel a nem tetszését ilyen politikai zsaroló, nyomásgyakorló lépésekkel fejezi ki. Ez még egyszer mondom, elképesztő felelőtlenség, ez az unió nehéz helyzetben megőrzendő egysége helyett azt jelenti, hogy egy uniós tagországot Brüsszel hátba támad.
Lehetséges egyébként, hogy értelmezési különbözőségek vannak, és az Európai Bizottság elnöke úgy gondolja, hogy az az adminisztratív levél, amelyet tavaly novemberben már elküldött az Európai Bizottság a magyar kormánynak, az már maga a jogállamisági eljárás kezdete volt. Minden esetre a hivatalos levél az várhatóan még ezután kerül postázásra, és ugyancsak sajtóértesülések... Bocsásson meg, hogy a szavába vágok. Igen. Amit ön a kérdésében most mondott, az biztos, hogy nincsen így. Tehát higgyel, én lennék a legboldogabb, ha nem kellene azzal szembesülnöm, hogy az Európai Bizottság elnöke hazudik. De hát az Európai Bizottság elnöke és az Európai Bizottság minden rendű és rangú tagja az elmondta, hogy a tavalyi adminisztratív levél az természetesen nem a jogállamisági eljárásnak a megindítása. Maximum esetleg egy később megindítandó ilyen jogállamisági kondicionalitási eljárás előkészítése. Tehát erre biztos, hogy nem hivatkozhatnak, mert akkor önmagukkal kerülnek ellentmondásba, és egy hazugságot egy másik hazugsággal próbálnának kijavítani. Én még egyszer mondom, egy ilyen egyszerű kérdésben, hogy akkor most megindítottak egy eljárást, vagy nem, ebben a kérdésben valótlanságot állítani, hazudni, az Európai Parlamentnek hazudni, az Európai Parlament választja meg az Európai Bizottság elnökét. Nem lehet olyan helyzet, hogy az Európai Bizottság elnöke az nyilvánvalóan a tényeknek, a valóságnak meg nem felelő állítást fogalmaz meg az Európai Parlamentben. Nagyon remélem, hogy az egyébként az ilyen kérdésekre szavakban legalábbis oly érzékenynek mutatkozó európai baloldal azért majd felveti ezt a kérdést. Azért fontos, mert az Európai Parlament az csak úgy tud álláspontot elfogadni, hogyha az európai baloldal azzal egyetért, hiszen elsöprő baloldali többség van az Európai Parlamentben. Na akkor most, hogy ezt tisztáztuk, térjünk rá erre a bizonyos hivatalos levélre, ami viszont már az eljárás hivatalos kezdetének tekinthető. Itt sajtóértesülések szerint a közbeszerzések anomáliáit, a mezőgazdasági földeladások visszásságait, valamint az Unió csalás elleni hivatalával, vagyis az OLAF-val folytatott együttműködés hiányosságait rója majd fel a brüsszeli testület a magyar kormánynak. A magyar kabinetnek pedig 3 hónapja lesz a válaszadásra maximum. Ezek közül a kifogások közül melyek azok, amelyek még nem kerültek terítékre, és önök úgy látják, hogy még nem történt ebben semmiféle egyeztetés a két fél között? Mert amennyire tudom elemzői hozzászólásokból, véleményekből, azért ezek már olyan ügyek, amiket rég rágnak, mint a gittet. Hát ez a lényeg, amit ön is kérdezett. Véletlenül is szeretném elkerülni a választ, csak azért még egyszer rögzítsük, sajtóértesülésről beszélünk. Ha a sajtóértesülés igaz, és megjön a levél, akkor azért nagyon lényeges, hogy a levélben pontosan mi szerepel, hiszen amit ön is említett, meg a sajtóértesülések is, amire kiterjednek, ezek témakörök, de a témakörökön belül milyen konkrét állítás, tényállítás fogalmazódik. Tehát itt egy jogi eljárást indítanak el, a jogi eljárásban tényállításokat kell megfogalmazni, hogy az Európai Bizottság álláspontja szerint állítólag mi az, ami a jogállamisági kondicionalitási rendelet normáit sérti. De azt tudom mondani, hogy ebben a 3 témakörben az elmúlt években folytatott folyamatos egyeztetések, tárgyalások, vagy azért fogalmazhatok úgy is, hogy az Európai Bizottság részéről folyamatosan, rendszeresen megnyilvánuló kritikák, sokszor minden alapot nélkülöző támadások kapcsán lezajlott egyeztetések során minden léteges szűkérdést tisztáztunk. Tehát nincs ebben a 3 témakörben nincs olyan ügy, amivel kapcsolatban, most nagyon egyszerűen fogok fogalmazni, ez nagyon messze áll a jogi pontosságtól, lenne olyan kérdés, amit fellevetett volna a bizottság, és amit még ne tudtak volna eredményesen, tulajdonképpen egy közös szakmai álláspont kialakításával, letárgyalni, hú, de csúnya kifejezést használtam, a magyar kormányzat szakértői, illetve az Európai Bizottság. Ez is nyilvánvalóan mutatja, még egyszer mondom, persze várjuk meg aztán a konkrét levelet, mert az Európai Bizottság fantáziája szinte határtalan, tehát azért ők olyan a fikciós világba tartozó állításokat is meg tudnak fogalmazni, aminek köze nincs a valósághoz. Tehát lehet, hogy teljesen új vádakat is ki tudnak, rágalmakat, gyanúsítgatásokat is ki tudnak találni. De ha is amennyiben az elmúlt években már mantraszerűen ismételgetett dolgokat összegzik, vagy azoknak egy részét ismétlik meg ebben a levélben, amire ez a sajtóértesülés
vonatkozik, akkor ezek a témák, ezek a felvetések, ezek mind olyan felvetések, amelyek kapcsán vita, nézeteltérés az Európai Bizottság és a magyar kormány, a magyar állam között nincsen. Tehát ez is azt mutatja, hogy ürügy, ez egész meggyőződésem szerint nem másról szól, nincsen az európai baloldal, és annak részeként a magyar baloldal agresszív, haragos, gyűlölködő politikai álláspontját képviseli. Az az Európai Parlamentnek még egyszer mondom, a Magyarországot, a magyar polgárok döntését, a polgári nemzeti kereszténydemokrata tábort támogató döntésével kapcsolatos álláspontja, hogy ők ezt nem szeretik, ezért utálják a magyarokat, utálják Magyarországot, és büntetni akarják az országot, büntetni akarnak minket, magyarokat. És ennek érdekében nyomás alá helyezik az Európai Bizottságot, az európai baloldal az Európai Parlamenten keresztül, az Európai Bizottság pedig gyengének mutatkozik. Nem a tényekhez ragaszkodik, és nem azt mondja, hogy de emberek. Hát amit önök mondanak, tisztelt európai parlamenti baloldali többség, ez nem felel meg a valóságnak, ezek rágalmak, ezek gyanúsítgatások, ezek politikai ideológiai okokból megfogalmazott kritikák. Mi áttekintettük a magyarországi helyzetet, és úgy látjuk, hogy a tények azok nem azt mutatják, mint az önök állításai, nem ezt mondják, hanem folyamatosan próbálnak evickélni, azért a tényeket letagadni csak ideig, óráig lehet, egyfelől, de másfelől pedig ennek az Európai Parlamenten keresztül megmutatkozó európai baloldali nyomásnak, még egyszer ismétlem, ennek abszolút része a magyar baloldal. Sokszor ők az ECSZG-berek, ők a legagresszívebbek, a leggyűlölködőbbek az európai baloldalon belül. Ennek az európai baloldali nyomásnak nem tud vagy nem is akar ellenállni az Európai Bizottság, és teret enged, és aztán, hát hogy ne, folyamatosan már ne legyen állandóan az a megint ismételnem kell ezt a szót, mantra, az az időről időre megismétlendő az európai baloldal által megfogalmazott vád, amit idézni tudok, szerintük, az európai baloldal szerint nagyon csúnya dolgok vannak Magyarországon, és ezekkel kapcsolatban tétlenkedik az Európai Bizottság, és most már az Európai Bizottság határozottan keményen lépjen föl. És aztán ahelyett, hogy még egyszer mondom, erre azt mondaná az Európai Bizottság, de egy emberek, hát amit önök állítanak, az nem felel meg a valóságnak, nincsen alapja ilyen eljárások megindításának, ők mégis engednek ennek a nyomásnak, és folyamatosan belemennek kötelezettségszegési eljárások megindításába ilyen-olyan politikai nyomásgyakorló lépések megtételébe. Ugye ennek az eljárásnak a végén a nem barátok reménysége szerint egy pénzmegvonással sújthatják, vagyis az Európai Uniós források visszatartásával sújthatják az elítélt felet, ebben az esetben ugye Magyarországot. Ez jelentheti-e azt, hogy a következő 9 hónapban gyakorlatilag szárazon leszünk tartva az Európai Unióban, függetlenül a körülményeinktől, amit ugye itt a beszélgetésünk elején már mindketten sorjáztunk? Hát egyrészt azért az európai baloldal, mivel még egyszer mondom, a hazánkkal, a Magyarországgal szembeni ellenérzéséből kiindulva politizál. Ez nem is egyszerűen ellenérzés, ez szinte már gyűlölet. Ezért hebrencs módon elmondja előre, hogy mi az ő politikai szándéka. Évekkel ezelőtt az európai baloldal, ennek részeként a magyar baloldal elmondta, hogy most már olyan politikai büntető intézkedéseket kell Magyarországgal szemben megtenni, mert Magyarország nem a brüsszeli bürokrácia által megjelölt úton halad, hanem a saját nemzeti önállósága, a nemzeti érdekképviselet útján jár. Ez nem tetszik Brüsszelnek, nem tetszik az európai baloldalnak. Ezért pénzügyileg ki kell éheztetni magyarokat és lengyeleket, a Magyarországot és Lengyelországot. Tehát ez a cél, ez a szándékuk, ez teljesen természetes. Azon a három dolgot érdemes ehhez hozzátenni. Az első dolog az, hogy miközben ők erről beszélnek, évente, csak Magyarország esetében, mintegy 4,5 milliárd eurónyi Európai Uniós fejlesztési forrás érkezett 2019-ben, 2020-ban, 2021-ben, 2022-ben is, mert a 2014-20 közötti, egyébként már lezáródott 7 éves keretköltségvetési időszak regionális fejlesztési forrásainak a teljesítésében európai éllovas Magyarország.
Egyébként az Európai Unió működése szempontjából fontos ügyekben, az Európai Unió erősödésében, jó teljesítménye szempontjából lényeges kérdések szinte mindegyikében a legjobb 5, a legjobb 7, a legjobb első harmad országai közé tartozik Magyarország, az állandóan kárhoztató Magyarország, egyébként az igaz a lengyelekre is, hogy nem, minket cseszegetnek, velünk szemben piszkálódnak, aztán amikor az objektív teljesítmény, mekkora a munkanélküliség, mekkora a gazdasági növekedés, milyen arányban, mértékben tudtuk felhasználni a rendelkezésünkre álló Európai Uniós fejlesztési forrásokat, akkor az derül ki, hogy a lengyelek a magyarok és a lengyelek a legjobbak közé tartoznak. Tehát ezeket a megvalósított projektek utófinanszírozásának a forrásai érkeznek Magyarországra. Mert az Európai Uniós fejlesztési pénzek felhasználásának a rendje, hogy először a tagállami kormány a pénzt megelőlegezi, odaadja a végső támogatottnak az útépítésre, a kórházfejlesztésre, a kis- és középvállalkozások fejlesztési programjára, és amikor megvalósul a fejlesztés, akkor a számlát benyújtja Brüsszelnek, és Brüssel pedig ezt a pénzt, ma már a kormány által kifizetett pénzt odautalja az adott ország államkincstárába. Tehát ezek a fejlesztési pénzek érkeznek. Második, ugye hát egy nyílt törvénysértésben, egy nyílt jogszabálysértésben van az Európai Bizottság. Mindenféle jogállamisági kondicionalitási eljárás elindítása nélkül, azért, mert politikai büntető intézkedést akar érvényesíteni Magyarország és Lengyelországgal kapcsolatban, az Európai Bizottság a két országnak járó helyreállítási alap forrásokat továbbra sem folyósítja. Bojkottálja az egyébként szakmailag már az Európai Bizottság által is elfogadott és jóváhagyott helyreállítási alapforrásoknak a folyósítását. Ez egy nyílt jogszabálysértés. Erre nincsen joga az Európai Bizottságnak, de az Európai Bizottság nem a jog talaján, hanem a politikai erő talaján áll, mivel megteheti, mivel egy ilyen jogszerűtlen lépés ezeknek a pénzeknek a visszatartására lehetősége van erő alapon, ezért ezt a büntető intézkedést ezt alkalmazza. Tehát ezeket a pénzeket még nem kaptuk meg. Ezeket a pénzeket Magyarország esetében a vissza nem térítendő támogatás nagyságrendje az a 7 milliárd eurót is meghaladja. Ezeket a pénzekről, hogy legyen egyáltalán egy ilyen alap, azért döntött az Európai Unió még 2020-ban, és nyitotta meg ezt az alapot, bár 2021-ben, hogy gyorsan segítséget nyújtson a tagállamoknak a koronavírus járvány okozta gazdasági problémák enyhítésére. Na most a két ország, Lengyelország és Magyarország saját erejéből jól teljesít. A koronavírus járványt követően ebben a két országban volt a legmagasabb a gazdasági növekedés az egész Európai Unióban. És pont ez a két ország nem kapja meg a forrásait, ami elképesztő versenyhátrányt jelent ennek a két országnak. 25 ország, néhány másnál már még technikai okokból nincs a pénz folyósítva, több mint 20 ország, több mint 200 ország megkapta a pénzt, ez a két ország a politikai büntetés keretében nem kapta meg. A harmadik pedig a 2021-től indult 7 éves költségvetés, uniós keretköltségvetés pénzei, azok sehova nem érkeztek még el, mert úgynevezett partnerségi megállapodás, milyen fejlesztési programokat akarnak az adott országban végrehajtani, ezzel kapcsolatban kell egy brüsszeli beleegyezés, kell egy megállapodás Brüsszel és az adott ország kormánya között. Itt még folynak az egyeztetések, e tekintetben megint azt tudom mondani, jól áll Magyarország. A magyar tervet dicsérő, szakmai dicsérő szavak fogadták, szakmai dicsérő véleményekkel fogadták Brüsszelben. Ha itt nem akarnak itt is politikai büntetést alkalmazni, akkor ebben az évben meg tudunk állapodni, és ezek a források is megnyílhatnak. Tehát azt tudom mondani, hogy fel van adva a lecke, hogy pestiesen fogalmazzak Brüsszelnek, hogy hogyan lehet ezen körülmények között egy szerintem jogi és ténybeli alapjait tekintve teljesen megalapozatlan, ma állítólag elinduló jogállamisági kondicionálási eljárásban pénzeket megvonni Magyarországtól, aminek mondjuk, ahogy ezt előbb említettem, az is alapvetően akadálya, hogy a 2021-ben elindult 7 éves költségvetés alapján nekünk járó
pénzekből eddig egyetlen egy eurócentet sem kaptunk. Nagyon nehéz olyan pénzt visszavenni, olyan pénzt elvenni egy országtól, amit egyébként még meg sem kaptunk.